Jó reggelt, sziasztok! No, hát ismét egy újdonság van nálam a Motorcenter gyulai jóvoltából, mégpedig a Suzuki-nak a GSX S1000 GX verziója. A legnagyobb újdonság, és talán az, ami a leginkább említésre méltó, az az, hogy kapott egy elektromosan állítható futóművet, aminek a beállításait menüből tudott kezelni, ki lehet választani, hogy egy személy motorozik, egy személy a csomagjaival, vagy két személy motorozik, sőt, van egy automata módja. Én a tegnapi nap folyamán úgy tapasztaltam, hogy ha egyedül vagyok és egy személyre állítom, úgy tudok vele a legjobban motorozni, mert olyankor csillapít a futóműve a leginkább az én tömegemnek megfelelően. Főleg akkor, hogyha sportosan szeretnék egy picikét motorozni, és tempó is van, és komolyabb féktávok, akkor sokkal jobb egy személybe kapcsolni a beállításait. Ha inkább túrázósra veszem a figurát, és úgy sétatempóba, 90-100-al elgurulgatok kényelmesen, nem rohanva, pláne mondjuk rosszabb minőségi utakon, akkor sokkal jobban járok, hogyha automatára van állítva a futómű, mert akkor ő megállás nélkül hangolja a paramétereket, és nagyon szépen kivassal minden idióta úthibát. A motoron elől Brembo fék van, hátul Nissin fék van, alapvetően ez nem kellene, hogy bármit elmondjon róla, de annyira talán mégis garancia, hogy jó minőségű féket szereltek. Elől-hátul parádésan fog, nagyon jól adagolható, nyoma sincs annak, amit a Suzuki-nál panaszolni szoktam, hogy hát ez nem fog annyira, ez kegyetlenül fog és nagyon precízen adagolható. A motorban alapfelszereltség a tempomat, természetesen ez az a verzió, amit már megszoktunk az 1050-es pésztromok óta. A jobb oldalon egy gombbal élesítem, bal oldalon egy másikkal pedig a tempót tudom állítani. Első sebességi fokozatban nem működik, másodiktól felfele az összesben. Tehát, hogyha 50-nél kapcsolok egy kettest, benyomom a tempomatot, garantált, hogy nem fognak megbüntetni. És bizony erre szükség is van, mert annyira játszik könnyedséggel, vesz fel egy 80-as tempót lakott területen is, hogy észre sem veszed. Még föl se kapcsoltál rendesen harmadikba, már 70-80, aztán jön a bünti, annak annyira nem örülünk. És ha már így rátértem arra, hogy veszi a lapot és mennyire könnyedén gyorsul, pokolian könnyedén. Tehát ez az 1000 köbcenti a 150 lóerejével nincs olyan szitu, ahol ne lenne elég, ahol ne lenne szuper. Országúti körülmények között attól függ, hogy akarsz közlekedni, hogyha neked a nyugalomra van szükséged és a nyugodt erőre, akkor abszolút ez a te motorkerékpárod. 80-nál felkapcsolsz 6-ba, 2500-as fordulaton nyomatékból ki fog vinni a világból. Viszont, hogyha olyanod van, hogy te most rosszalkodni akarsz, második, harmadik fokozatban bármit meg fog csinálni az ég egyatt a világon, amit csak szeretnél. A motorban széria felszereltség a gyorsváltó. Na ez nem egy gyorsváltó, hanem ez a gyorsváltó, amivel én eddig találkoztam. A 8-est próbálgattam a múlt héten, annál észrevettem azt, hogy felfele váltásban a gyorsváltó sokkal ügyesebb, mint én, de lefele én gázfröccs visszaváltással jobban tudok teljesíteni, mint ő.
Na, ennél a motornál ilyen már nincsen. Itt a gyorsváltó felfele és lefele kapcsolásnál is minden fordulatszámon, minden útviszonyon sokkal jobban dolgozik, mint én. A kuplungot tulajdonképpen használom elinduláskor, meg megálláskor, és kész. És ezt a gyorsváltót, ezt tényleg úgy kell elképzelni, hogy 35-tel gurulok kettesbe, a lámpához, mert piros, ahol engem ugye el szoktak ütni, ott rányomok lefele, beteszi az egyest, semmi gond, nem torpan meg, nem böffel le, nem ugrik egyet, teljesen vajpuhán és tökéletesen végzi a feladatát. Felfele kapcsolgatásoknál ugyanez, egészen alacsony fordulatszámoktól a jóval magasabbakig gyönyörűen veszi a következő fokozatot. Abszolút csak jót tudok mondani róla. A műszerfal mellé bal oldalra beszereltek egy hagyományos USB csatlakozót. Örültem volna, hogyha most arra meg tudja lépni azt az ipar, hogy már Type-C van gyors töltéssel, de valamiért ezek a malmok nagyon lassan őrölnek, és még mindig ott tartunk, hogy 5 volt 2 amper. Bár, ha őszinte leszek, hogyha hosszú távon utazik az ember, és azzal akarja tölteni a telefonját, navigációját, annak ez elegendő lesz. Egy nagyon-nagyon jól felszerelt, túrára alkalmas motorról van szó, emiatt szuper jó szélvédelmet kapott. Ez a szélvédő, ami egyébként picinek látszik, tök jól fogja a mellkasamról és a fejemről a szelet, és az egész idomzat olyan, hogy gyakorlatilag deréktől lefelé teljesen védve vagyok az esőtől és a széltől is. A szélvédő magassága egyébként 3 fokozatban állítható, ez sajnos nem menet közben, de még csak állóhelyben se nagyon, ugyanis a Suzuki szokásához hűen úgy szerelte, hogy ezt szerszámmal tudjuk csak állítani, 4 darab csavart kell kihajtani, akkor lejön a szélvédő, ki kell venni a 4 darab dugót onnan, ahová szerelni szeretnénk, a dugót áttenni oda, ahonnan levettük, aztán feltenni a szélvédőt, tehát ez egy 5-10 perces szerelési mutatvány, úgyhogy szerintem ezt jobb otthon egyszer beállítani arra a magasságra, ami neked kell. Én 187 centi vagyok, most a legalsó állásban van a szélvédő, és nekem így is teljesen jó volt. Ami szelető elcsap, az legfeljebb a fejem búbját érte egy picit, de abszolút nem okozott olyan turbulenciát, ami miatt borzasztó hangos lenne a motorozás, vagy ami így elkezdené rázni ugye a fejemet. Itt az ideje szemügyre venni menet közben is ezt a GX-et, hogy mégis mit fog produkálni. No, hát egészen meglepő, de baromi barátságosan és könnyedén vezethető. Mindent megenged, és egészen sok mindent megbocsát. Tehát, ha az ember bénázik egy picit a kuplunggal vagy a fékkel, azt egészen jól eltűri, de azért észnél kell maradni, mégiscsak 2 mázsa felett vagyunk, 150 lóerő felett vagyunk, 1000 köbcentink van, végtelen newtonméterünk, lehet vele nagyon csibészesen menni, de ez egy éleskés, tehát ezt nagyon jó kell megfogni, nem lehet csak úgy szórakozni vele, mert aztán megvágod magad is könnyedén. Egészen elképesztő különben, hogy mennyire nagy tartományban, széles tartományban használható a motorblokk. Tehát egyesben alapjárattól több ezres fordulatig, gyakorlatilag a teljes tartományon, ahol a vezérlés nem tilt, tök jól lehet használni, és vannak olyan szituációk, amikor szükség is van erre az erőre, például egy meredek emelkedő mondjuk. Kapcsoljunk egy másodikat, gyorsváltóval természetesen, vajpuhán, tehát ezen a váltókar ez nem akad, nem kottyan, teljesen puha, akár egy mikrokapcsoló, és minden fordulatszámon használható, lefele is, felfele is, fantasztikusan eltalálták. Tehát teljesen meg vagyok lepve, hogy a Suzuki ide ilyet csinált, még mondjuk a 8S-en lefele egy kicsikét béna volt a cucc. És tényleg nem győzöm hangsúlyozni, hogy mennyire könnyeden kezelhető. Borzasztó nagy erő van benne, és emiatt borzasztó dolgokra képes, de ebből az erőből patika mérleggel lehet kimérni azt a szükségletet, amivel meg fogod oldani a közúton, vagy akár teszem azt, versenypályán elét kerülő feladatot. A motorülés pozíciója egészen túrás, egyenes derékkal lehet ülni, magas, széles kormánya van,
Jó a tércög, az én 187 centis magasságomhoz is. Nyilván hegyesebb, mint egy Tourer Endurónál, de nem annyira hegyes, mint mondjuk múltkor a 8S-nél, vagy valami sportosabb modellnél. Emiatt teljesen kényelmes és szerethető. Az egyenes derekú üléspozíciónak hála nem nehezedek rá a kormányra, sokkal kevésbé kell magam a csípőből és combból fenntartani a motoron, mint más sportosabb motorokon. Tegnap volt szerencsém sötétbe is menni vele egy karikát, kiderült, hogy az elején lévő két kis projektoros lámpa hát nagyon is jól végzi a feladatát. Tartottam tőle, hogy ez ilyen nagyon dizájnos, és hát egy kis szúrófény, és kóvályogni fogok vele a sötétben, de a legnagyobb meglepetésemre ez nem így történt, hanem nagyon szépen, pont a kellő távolságban beteríti az útfelületet, és látom vele a táblákat is, de mégsem vakítom el a szembejövőket. A távolsági fényszóróról meg aztán nem is beszélve, tehát azt felkapcsolom olyan, mint a fényes nappal közlekednék. Gyakorlatilag közúton, közlekedési céllal, motorozás közben nem tudok elképzelni szituációt, amikor ez a motor ne tudna mindenben segíteni neked. Helyette természetesen nem fogja megoldani soha, de a fék, a futómű, az erőleadás minden olyan, hogy maximálisan a kezed alá dolgozik. És a bődületesen nagy erejét parádésan, jól kezelhetően lehet belőle előcsalni. Soha nincs olyan érzésem, hogy Jézusom, ez meg akar ölni, mert még a legsportosabb módjában sem válik vadállattá, mindaddig, amíg te nem vadállat módjára kezeled. Úgy tudnám talán egy mondatban, vagy egy jó jelzővel leírni, hogy a Tourer Enduro kényelmét és kezelhetőségét adja össze a sportmotorok erejével.